Mindenkit nagyon nagy szeretettel köszöntök a csatornámon, Fácán László vagyok, és hogyha szimpi lesz akár ez, vagy a többi videóból ezek a információ átadások, amiket csinálok, akkor iratkozzál föl, a Livgoodhoz is csatlakozhatsz, itt alul itt vannak a linkek, tehát ez a szokásos teendő, lájkoljad, és hallgassad a jövő üzletét. Nagyon gyorsan igyekszek egy rövid, ami a rövid az persze több mint 10 perces, egy beszámolót, egyrészt a hétvégén zajló a USA-ban Hálózati Marketing Szakemberek Szövetségének volt egy találkozója, és a másik téma az pedig, hogy hát el kell mondanunk egy igazságot, vagy nekem, ami nem persze én, hanem hát ugye általánosságban egy igazságot. Hát ez lesz az izgalmasabb. Természetesen ez a marketing szakembereknek a szövetség találkozója, ez egy fantasztikus történet volt. Ugye a cége elemezte ezt az egészet. Tehát gondoljuk el, hogy 5 hónap után ezen részt vesz a Livgood úgy, hogy aki tudja, lezajlott egy szavazás, ahol a több ezer multilevel marketing, network marketing táplálékkiegészítő cégek között, és hát egyéb hálózati cégek között a Livgood a második helyen végzett a szavazatok illetően. Ez egy elképesztő eredmény önmagában, tehát erre már felfigyeltek ugye a szakemberek, a network marketing vezetők. Na most ezen a találkozón itt konkrétan már arról beszéltek, hogy hát egyszerűen lenyűgözi őket a Livgoodnak a gyorsasága. Na most arról azt gondolom, hogy nem nagyon volt rossz, hogy értik vagy nem értik, hanem el voltak keseredve, mert már érzik, hogy a Livgood lerombolja egyszerűen a csapataikat. Most valamelyik nap, még 1-2 héttel ezelőtt azon gondolkodtam, hogy hát ez azért ugye ne drukkoljunk annak, hogy most más hálózatok úgymond fölkopnak és gyengébben fognak működni, ugye, mert emberek élnek meg belőle, de, és majd erről fogok beszélni. Tehát a lényeg az, hogy ez most már nyilvánvalóvá vált olyan szinten USA-ban, ahol minden szakember, hálózati network marketing figyel a Livgoodra, és erre szeretném felhívni a figyelmet, hogy minden szakember számára lenyűgözi a gyorsaság, és egyszerűen félnek, mert már elkezdődnek ugye a különböző struktúrák, hogy így mondjam, embereknek az átáramlása a Livgoodban. Kérlek szépen azt szeretném mondani, hogy ez az információ után, hogy talán így tudnám fogalmazni, hogy legyünk mi ezeknek a bizonyos spillovereknek az alkotói. Ugyanis ugye tudjuk nagyon jól, vagy nem, ugye ez egy mátrix rendszerbe is elhelyezkednek a tagok, akik csak vásárolni szeretnének, élvezni a tagságot és jutalékhoz jutni, anélkül, hogy egyetlen egy embert közvetítsenek, de erről még majd fogok beszélni. Illetve azok a tagok, akik pedig hát szeretnének ezzel valamilyen minimális szinten, vagy nagyon keményen foglalkozni, egy mátrixba helyezkednek el. És ugye gyakorlatilag ez a spillover az, hogy egy tag után 2 következik, és hogyha egy harmadik, negyedik jön, az már csak az a 2, az előbb beszélt, sem fog erről persze részletesen beszélni, alá kerül. Tehát a lényeg az, hogy ezt ugye a mi mátrixunkban is mindegyiknél, ugye az egész Livgoodnál ezt már tapasztalják, hogy föntről az a spilloverek jönnek, tehát jönnek alánk tulajdonképpen ilyen úgynevezett pozíciónak, vagy tagoknak. Na most tehát ezeket ugye kétféleképpen lehet, vagy hozzárakunk, és belekapcsolódunk kőkeményen, vagy csak hobbiból, vagy ugye végignézzük ezt az egész történetet. Most ha belegondolunk abban, hogy ugye ide van ebben a pillanatban, itt fogom mutatni, ugye, hogy maga a Livgood oldalán meg lehet találni azt, hogy ők ki is írják, hogy valójában akár $2047 is keresett havonta, anélkül, hogy egyetlen személyt is regisztrálnak. Most persze erre mindig felhívom a figyelmet, hogy ugye spillover, valóban ez így van. Arról nem beszélve, hogy az elején tart a cég,
Ilyenkor természetesen vannak, akik már benne vannak, és ez nem történt meg egy-két hónap után, akkor esetleg mondjuk reklamálnak. Ne reklamáljál, tehát az üzlet még nem indult el. Most mondtam azt, és szeretném ezt a kérdést, aki meg fogja hallgatni, hogy körbe lezárni, hogy még csak USA-ban is most vették észre, hogy itt baj van, tehát a Leafgood elképesztő tempóval, gyorsasággal megy előre, és le fogja rombolni az ő csapatukat. Azaz mindig tudni kell, hogy a network marketingben mindig megvan egy csapat, ami vándorol az egyikből a másikba, másikból a harmadikba, stb. Az újak, nagyon újak, azok mindig azért kicsit kevesebben csatlakoznak, és mire megtanulják, hogy mit kell csinálni, ugye addig passzívak, és a többi, és a többi. Tehát a gyorsaságot, a nagy tempót, az nyilvánvaló, hogy még ezután fog jönni. Annak ellenére, hogy 375 000 tag csatlakozott most tulajdonképpen 5 hónap után a Leafgoodhoz. Most amit akarok itt azt elmondani, hogy ezt a úgymond passzív dolgot lehet várni. Semmi probléma nincs, mert a tagságnak az a lényege, hogy ő bejön, azért jött be tagságnak és fizeti a havi $10, hogy a termékekhez nagy keráron hozzájusson, és jutalékot is tudjon kapni a Matrixból, annélkül, hogy egyetlen egy embert közvetítsen. De én nem erre szeretnélek tégedet ösztönözni. Tehát nem arra, hogy mostan te legyél a legkeményebb hálózat, és naponta 10-30 telefont indítsál el, és csak ezzel foglalkozzál. Az egy terület. Mondjuk az én vagyok például, meg ugye sokan mások. A nagy része az nem ilyen. De viszont csak azt kell végig gondolni, és itt most lehet, hogy megmutatnék valamit, azt, hogy hogyha elérünk valamilyen rangot. Ez a rang, ez nagyon egyszerű, sokan tudjátok, ha 2 tagot csatlakoztatunk, akkor bronzok leszünk, és abban a pillanatban ez a bizonyos Matrix jutalék, ami van, az erről a 2047-ről 4095-re emelkedik, mert még egy szintről is fogjuk kapni a jutalékot. Na most, amit szeretnék elmondani, hogy ha azt a 2 barátot ismerőst te majd akkor fogod becsatlakoztatni, amikor már ez a Matrix úgymond megvan, és te tényleg keresed ezt a 2047-et, vagy akár $1000, vagy akár 5000-et, az soha ne felejtsd el, hogy az a Matrixnak ugye te hozzád képest sokkal lejjebb kerül, szembe azzal, hogy gondold el, hogy vagy te, és a jobbra és a bal oldalra azonnal elindítasz valakit, csak berakod tagként őket, természetesen őket is vagy a étrendkiegészítő érdekli, vagy szeretnének ők is minimálisan hozzáállni, vagy hát tényleg csak tagként jöttek be, az is jó. De a lényeg az, hogy ezt az elején érdemes megtenni, hogy bronz legyél, tehát hogy legalább 2 ember csatlakoztassál. Tudjuk, hogy a következők azok már több teljesítményt igényelnek. Én csak erre szeretnék ösztönözni mindenkit, hogy ne hagyjuk ki azt a lehetőséget, hogy 2 családtag, ismerős, mindenkinek ott van a rengeteg sok ismerőse a Facebookon, a telefonon. Tehát a vitaminok és ezek az étrendkiegészítők, ezek a legjobb minőségűek, ezekről megy most a másik nagy nem is harc, hanem tény, amit nem tudnak elfogadni egyszerűen a konkurencia, a meglévő 30-40-60 éves cégek, hogy hogyan tudja megcsinálni ezt a Leafgood, és gondolhatjátok, hogy már rég elvágták volna a Leafgoodnak a nyakát, hogyha ennek a fele sem lenne igaz. Ebben a pillanatban a legjobb áron, a legjobb minőséget tudják produkálni. Ebbe vagyunk mi benne. Ez az, amire ma most felfigyel tulajdonképpen a network marketingnek a világa. És ha belegondolunk abba a statisztikába, hogy állítólag ez USA statisztika, 70 millió ember van az MLM hálózatban. Annyian
regisztráltak valamennyi cégekhez, és 97%-a nem keres egy fillért sem. Na most, hogyha ezt a mátrixot megnézed, minimális aktivitással elképesztő dolgokat lehet produkálni. Ugorjunk arra a részére, hogy el kell mondani az igazságot. Következőről van szó. Én sem, és maga a cég sem, tehát én sem, és a cég sem, közben itten átmegyek a termékekre, én sem, és a cég sem drukkolunk tulajdonképpen a konkurenciának, a meglévő étrendkiegészítő cégeknek, hogy tönkre menjenek. De most gondold végig, hogy idáig, és én ezt felvállalom, onnan, hogy a cégtől veszem ezt az információt, és én is ezzel teljesen egyetértek, mert 91 óta network marketing, de egyetlen egy termékes hálózatban nem voltam benne, befektetés területen voltam, mert egyszerűen mindig drágának tartottam, tehát mondom, nézd, engem ilyen áron ott le bárhol meg lehet szerezni ennél sokkal olcsóbban. Magyarul, tehát nem, az igazság az, hogy nem kell tulajdonképpen azon sajnálkozni, hogy ezek a cégek tönkre fognak menni, mert egyszerűen azt kell tudomásul venni, hogy ezek becsapták gyakorlatilag a barátaikat, becsapták az embereket, ismerősöket, mert sokkal magasabb áron adták ezeket a termékeket, és amit hozzáígértek, hogy mi mindent tud ez, és közben az emberek nem nézték meg, mert online-ban nem lehetett hozzájutni ezeknek a termékeknek az összetételéhez, stb., mert minden 4 fal között zajlott. Tehát a Live Good az azt mondja, hogy jobb és olcsóbb termékeket dob a piacra, és ugye az elején is ezzel kezdtem, hogy ezen a hálózati marketing szakembereknek a szövetségén, ugye ezen a találkozón, én most már úgymond nagyon felfigyeltek a Live Goodnak a gyorsaságára, és hogy hát csapatokat veszítenek el ezek a cégek, mert hogy egyszerűen a Live Good ezzel a új trenddel, hogy jobb és olcsóbb termékeket, tehát a normál áron adja ezeket a termékeket. Tehát egyszerűen el kell mondanunk az embereknek azt az igazságot, hogy azért volt idáig, ami volt, mert egyszerűen a felső vezetők sok pénzt kerestek ebből, és ezek mind túlárazott volt, és hogy ebből elég volt, ezekből a túlárazott termékekből. Tehát nem kell lenyűgözve lenni, és elájulni attól, hogy a meglévő, ami nagyon nagy, és nagyon régóta működő, és nagyon stabilan működő étrendkiegészítőkkel foglalkozó cégek nagyon-nagyon stabilan működtek. Tehát nem kell, hogy téged lenyűgözzenek ezeknek az embereknek azok a keresetek, azok a jutalékok, amiket beszedtek az emberektől, mert gondoljátok el csak, hogy ez mind a túlárazott termékekből volt, azzal, hogy valójában mit csináltak. A kispénzű embereket is, vagy akár a nagypénzűeket is. Gyakorlatilag a különböző, tehát csatlakoztatták őket, kihasználták valahol például olyanokat is, akik tényleg betegek voltak, ezekkel megvetették drága áron, és ugrok egyet, például, ami ugye nagyon népszerű, az a CBD olaj, megvetették velük. Mennyiért? Itt van egyébként, tehát hogyha rámegyünk, akkor bent az oldalon belül is van egy összehasonlítás. Nézzétek meg, $18 Live Good, és itt vannak a többi ára. Arról nem beszél, hogy 750, itt pedig 550, és itt meg 500 mg-ról beszélünk, tehát még gyengébb minőségűek is. És még ez akkor is olcsóbb ezeknél, hogyha valaki nem tag, hanem csak egyszerűen a kiskereskedelmi oldalunkon jön be és vásárol, mert ugye akkor fizet érte $28, hogyha pedig ez ugye az 1500 mg-os, akkor pedig
Agiár az $26, a kiskereskedelmit nézek, $36. Tehát az 1500-as, aminek a duplája, még az is olcsóbb, mint itt például ez a kettő. És ez az, amit most már én is rengeteg helyről hallom, hogy hát itt is van CBD olaj, ott is van ennyiért, annyiért, és tényleg igazak ezek a 60, 70, 80, 90 dolláros árak. És mire használták ezt föl? Hangsúlyozom még egyszer, és az igazságról beszélek, hogy beteg embereket húztak le tulajdonképpen azzal, hogy méreg drágán adták el ezeket a termékeket. Természetesen ez a CBD olaj tudja azt, amit tud, de méreg drága áron húzták le tulajdonképpen, és vették ki azoknak az embereknek a zsebéből a pénzt, akiknek igazán szükségük volt rá, tehát nem üzlet szempontból csinálták, vagy csinálják éppen azt a network marketinges üzletet, hanem kimondottan azért, hogy pénzt keressenek, tehát csak azért, hogy pénzt keressenek, őket semmi nem tartotta vissza, hogy elképesztő áron kihasználják tulajdonképpen az embereknek ezt a gyengeségét, hogy a beteg ember ugye mindent megpróbál arra, hogy valahogy meggyógyuljon, és elhitték, és ezeken tulajdonképpen építettek föl nagy üzletet. Többször belementem ebbe, és próbáltam, mert ez az, amit el kell mondanunk igazságot, és nem lehet ezt úgymond véka alá söpörni, hogy nem beszélünk erről, mert hát mit fognak szólni nekünk itten az emberek. Úgyhogy az nem egészen így van, el kell mondanunk. Azt kell tudni még ezen kívül, amit szerettem volna mondani, hogy amit állítanak a szakemberek, hogy a meglévő iparág, a network marketing iparágnak a termék, az étrendkiegészítő része egyszerűen eltorzult. Kapzsik lettek, nem érdekli őket semmi, csak hogy minél több pénzt keressenek. Ezért, és én is lassan kezdem megérteni igazából, hogy tényleg a Live Good egy elképesztő dolgot tűzött ki célul, azt, hogy egészségesek lehettek, egy sokkal, de sokkal nagyobb réteg a Földön élhet egészségesen, mert meg tudja venni ezen, nyilvánvalóan nem $1, meg nem tudom, meg tudja venni, sokkal több ember meg tudja venni, anélkül, hogy őt azzal csábítsák be, hogy majd most ajánlgatsz, meg nem ajánlgatsz, meg jutalék, meg ez, meg az, jöjjön be tagnak, legyen itt a Matrixba, rendelje meg a terméket sokkal olcsóbban, mint amit ma a világpiacon, bármelyik oldalon hasonló, tehát ezt a terméket ezzel a minőséggel meg tudná venni. Tehát ezt a célt tűzte ki a Live Good, hogy tényleg egészségesek lehetünk, egészségesen tudunk élni. Nem egy network marketing jutalékától függ az, hogy mi pénzt esszük-e ezeket a termékeket, kiegészítőket, vagy nem. És természetesen a Matrix ráadásul ezeknek az embereknek plusz még pénzt is ad, anélkül, hogy ottan elképesztő aktivitást fejtsenek ki, mert a Matrix épülni fog, egyre jobban fog épülni, dinamikusan, különösen akkor, amikor ezek a hálózatok észreveszik azt, hogy az emberek jönnek át és csinálják, jönnek velünk, azaz jönnek a Live Good-dal, és sikereket fognak elérni, mint ahogy most is, és ezekről meg majd legközelebb máskor beszélek. Én köszönöm ezt a figyelmet, és mindenkinek sok sikert kívánok, sziasztok!